Sziasztok, Fid vagyok, és ebben a videóban dudát fogok rakni egy sima luxira. A kapcsolót már föltettem, szép fém, még világítani is fog most, vagy pirosan, vagy kéken, nem néztem meg. Kábelt már levezettem idáig. Most az a kérdés, hogy be van-e ázva? Na, tippeket. 3, 2, 1... És a gumiszigetelés megfogta. Yeah! Látjátok, idáig jött be a víz. Ki kéne fűzni a taposót, hogy ne legyen útba. Ez az újfajta Viktor. De nincs. Nem jutott be a víz. Itt is csak idáig jutott. Ezért fontos, hogy ez a szigetelés egybe legyen, összerakásnál figyelj, hogy lukon legyen, minden duátromba, milyen felülről nyitható, nem szétküldve, mert utána nem lesz garid, ha beázott. Nagyon sok úgy jön be, hogy otthon szerelgetik, és itt az eleje már el van szakadva, árulunk ilyet. Külön kb. Mindegyik duátromba, és hogy a csavarok nem megtépve legyenek a szélsők, de legyenek meghúzva. És akkor jó darabig bírja a vizet, mert amit a kábeleknél bejut, a frontfal és a nyak között itt kifolyik. Elkészült, kapott Viktor Limited gumikat, ugye az AU-somokon is. Ez van a 6,5x10x3, vagy 10x3 és 6 és feles, és ilyen szépen világít a kapcsoló, tényleg faszán néz ki, és brutál hangos a duda. Kemény lett, ugye az gyári duda, csak a kapcsoló nem eredeti. Hát ilyet is lehet kérni, hogy csak dudát a rollerre. Ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Fid voltam.